Rágoltam ilyen kicsit, hogy lelóg, jó? Várjál, ringem is egy kicsit. Várjál, mindjárt. És itt vagy jó. Mariska! Hol a fürdőköpenye? Tudom, már velünk lesz a gyerekkel. Na és? Gyerek, ne adjon reggel fél tíz, hol a fürdőköpenye? Hozhatnál inkább egy kis tüzet? Előtt kiolvasom az újságot, hol a szemüvegem? A fürdőköpenyedben. Hát akkor a fürdőköpenye. Egy tüzet én nekem kell csinálnom. Kriszti, ne gyere, menjél vissza! Halló? Kati, itt van, hogy felébresztettelek? Nem, vagy iszonyúan fontos dologról van szó, képzeld, van egy kutyám. Na mit szólsz? Hát mondom, hogy van egy kutyám, nem is örülsz. Nem, vagy én irtózatosan boldog vagyok, Dézikének hívják. Hallott, tudja a nevét. Ez egy afgán zseni. Másfél éves úgy, ekkora, illetve nem egy kicsit nagyobb. Ja, hogy nem látod, hát úgy akkora, mint egy kecske. Dézi, csöndbe légy! Majd megsértőd a kecske miatt, érzékel, drága. Nem akarom, hogy felébreszte a pánikat. Nem, még nem tudnak róla. Tudod, nem voltak itthon tegnap este, amikor hazahoztam. Nem kaptam, vettem, 5-ért. Dehogy 500, egy 5000 forintért. Hát ide figyelsz, egy afgán agár, és a legdivatosabb kutyam a Pesten. Mi az, hogy megérte? De akár hiszed, akár nem, meg a kutyának még humorérzékünk van. 5000-ért lehet is. Tudod, mit csinált tegnap este? Alábújt a papák fürdőköpényének, és körbe sétált bele a szobába, mint egy kísértet. Aztán meg szétrágta. Hát a papák fürdőköpényék visszatőle. Apuka velem sose volt kicsinyes, megértjük egymást. Mama, annak még mindig a takarítása mániája. Egyenként szedjük a borszöveget a lakásban. Tudod, mi a szavajárása? Én lakásomat akármit megnézzük. Én parkettáról, hát enni lehet. Rejtesz egy tojaskenyeret, nyugodtan tovább elszednek, tisztább lesz mindenre van. Képzeld el, eljött eszembe, volt a hóesés is. Kezdi szétvedett egy tolpárnát. Dézi. Ki az a Dézi? Aztán mindent elett róla, Dézi beült a fotelbe, és 10 percig egyfolytában tisztagott. Képzeld el, azt hittem megfulladok a röhögéstől. Kislányom, hát hányszor mondtam, hogy sose nevetünk itt teli szájjal, mert az ráncokat csinál a szemed sorkából, látod? Látod, mennyivel szesz? Gyere, Katika, nem maradt egy szájos sereti kutyátok után? És ide adnád! Jaj, köszi szépen, majd átudom érte, de most le kell tennem. Szia, köszi! Piszti! Egy madárnak van a szobádban, egy mamut ül az íróasztalodon. Nem mamut, hanem kutya, és én mondtam neki, hogy ott várjon rá. Mi? Te beszélsz azon a szörnyeteknek? Ki ez az állat? Az enyém tegnap vettem magamnak. Micsoda? Te kutyákat
szükségessel. Anyukám, én egyelőre nem akarok férhez lenni. Apának meg lesz, hogy úgyis mindjárt jön Zahora bácsi, és elviszi végig. Zahora? Tudod, az a nyugdíjas tornatanár a másodikról. És hova viszi? Sétálni 10 forintért. 10 forint? Hát egyedül nem tudod a kutya sétálni, unatkozz! Anyukám, ez egy afgán magán. Nem is olyan biztos, hogy a Zahora tud afgánni. És képzelem, hogy mennyire egy ilyen előkelő idegen. Azt meg kifizeti majd mi? Na jó, hogy szólsz, anyukám, ott van a reggeli az ezüstálcán. Az ezüstálcán. Igen, odaadnak, mert hát én nagyon siettek. Én ennek a fenem adnak. Kösz, mami, tudtam, hogy látszák. Apának meg lesz, hogy én majd elintézem. Szia! Szia. Azt tudom, hogy elintézem, mert amilyen bajszíve van, mindent ráhagy a lányára. De nem. Én ezt nem engedhetem, hogy a Károly ezt meglássa. Hova a csudába suhasszam el ezt a dögöst? Na mi az? Hallgatózunk? Két előnyével szép dolog, mondhatom? Mi az a őrülő? Megvan a toklászék. Igen, a feleségem mondta a közérben, hogy házőrzőt keres. Jaj, nem mondtam, csak otthon legyen. Jaj, Istenem. Jaj, milyen nehéz anyának lenni. Jaj, édes Istenem. Halló? Halló? Tessék, itt Toklász? Halló, Toklász úr? Kell egy csokolom? Itt Kakonyiné a harmadikról. Képzelj el, Toklász úr, volna egy olyanom a maga számára, amit maga nagyon szeretne. Micsoda? Hát ugyan nem akarom a nevén nevezni, mert hallgatozik és zajcsapva meghallja, úgyhogy maradjunk annyiba olyat, amit maga nagyon szeretne. Hát, ha az, amire én gondolom? Az, ugye a Dézikének hívják. Dézi? Igen, és nem akarom, hogy itt maradjon nálunk, úgyhogy ha kell magának, akkor rögtön le is küldöm magának az Ahurámtól. A tornatanárral? Igen, Neki mi köze hozzá? hát ő sétál vele. Hó? Hát az utcán. Utcán! Aha! Igen, de nagyon meg lesz vele elégedve, mert nagyon előkelő származású. Engem a származást nem nagyon érdekel. Nem, hát, de arra a célra, amire magának kell, arra nagyon meg fog felelni. Ja, hogy tud bicsorítani ezt Toklászú? Szeretem. Nem, hát akkor majd leszoktatja róla, de valakül az kidülően halad. Jó, ezt még találni nem szeretem. De várjon, hát legalább nézze meg maga, még ilyen gyönyörű kutyát nem látott. Ja, kutya! Igen, egy törzskönyvezett afgán agár. Kus! Tessék! Nem magának mondtam. Tudja, milyen értékes állat ez? Ez 7000 forint. Hogy csokolom, a 3 bomba nőt kapom. Akkor már inkább odaadjuk ingyen, jó? Csak vigye. Ja, inkább kutyát! Köszönöm, viszont hallásra, Toklász úr. Viszont hallásra. Ez a kaparászás. Na hát ide figyeljen, gróf kisasszony. Ha maga lekaparja a festéket az ajtómról, érintébe már a maga farkát. Na, most meg mi baja van? Hát beszéljen értelmesen, hát szóból írt az ember. Ja, persze, ilyesnek tetszik lenni. Mindjárt hozom a reggeliét. Ja, Istenem, hogy biszkvétet felé. Ösztökém! Ösztökém, nem láttad a fürdőgöm, vagy nem el? Isten, egy férfi van a lányszobájában. Most mit csinálj, menjek be és povozzam föl. Az nem lehet, 2 napból se. Először nem kőm lesz. Másodszor meg lehet, hogy erősebb nála. Folytanál hihez egy akanának lenni. Ó, Isten! Most meg csöngettek. Megoldalok pizsomába. Nem tudtam ugye, hogy a Zahora úr ilyesmivel is foglalkozik. Hát csak hogy szórakozásból kezdett csókolom. Régi sportember vagyok, úgyis itt kozogok minden nap a ház körül. Ja. Meg nagyon szeretem az állatokat, gondoltam, összekötöm a kellemest a hasznossal, jó jön egy kis kiegészítés a nyugdíjhoz. Hát nem mondom, szép kis kiegészítés. Leülhetek? Tessék parancsolni. Azt mondja, az egy kutyánál azt mondja 10 forint, az a kutyáé. Igen, igen. Az már 10 kutyánál már 3000 forint. Nem, az az
ilyen fürdőköpenyek. Meg kell tanítani a picikét, hogy kabarászton az ajtó mielőtt ki akar menni. Hát majd a toklászék megtanítják. Ki? Az autószerelő? Igen, eladtuk neki a kutyát, úgyhogy arra kérem, hogy a sétáltatásban már ne is hozza ide, hanem rögtön vigyen oda hozzá. Ó, igen. Jó? És hogy hívják a picikét? Daisy. Daisy. Hajjaj, hát akkor az kislány. Na, miért baj az? Nem az a baj, hogy kislány, hanem akkor többbe kerül a sétáltatás. Miért? Hát ugye a kislányra gyűnnek a kóbor. Fiú, ugye kell egy csókolom? Miféle fiú? Hát a kóbor kutyafiú, ugye? Aztán, ha még tüzel is az a kislány. Magyarázza meg. Szóval ugye, amikor úgy rajta van a szerelmük. Nekem ugye garanciával kell sétáltatnom. A cégem hírneve, ugye? Ja, és mibe kerül ez a tüzelés? Alkalmanként 5 forint kell. 5 forint? De aztán jöhetnek a kóbor fiúk, kedít csókolom. Na, jó van. Tessék, itt van. De aztán nagyon gyorsan vigye innen. Ne hamarabb. Igen? Gyere, csillag! Gyere, gyönyörűm! Gyere, gyere! Gyerünk az Aura bácsival sétálni! Gyere, már úgy már ő tudok kerülni! Képzelem, mennyi szőr, meg tollelek van szobában. Kaliska, Tessék, ne menj be. miért nem menjek be? Hallgassam, ne menj be. Miért suttogsz, és miért vagy így kiöltözve? Mész valahol? Fették volna a háznál. Be. Krisztinél. Igen. Kiabáljon, meghallják. De teljesen megbolondult. Én bekapogtam, és egy idegen férfi válaszolt. És mit mond? Semmit, ki a kiesem fölmond. Teljesen. Na de figyelj, Károly, tudod mit? Menj be, aztán nézd meg, ki van a lányodnál. Mondod? Tudod, zsenál. Menjél csak. Na jó van, de azért óvatosan. Nincs senki. Tényleg nincs itt senki sem. Hát pedig azt hittem, hogy kérő áll a házhoz. Kérő. Tudod, mikor áll a mi házunkhoz kérő? Majd, hogyha a ház meg jól menő külföldi üzletkötő lesz. Nem ám csak egy egész egyszerű előadó a Lorintexnél. Ne hagyd mindig ezt a témát, Mariskám. Unom. Jó, mert mi van reggelire? Ez? Nem a tiéd. Hát kié? Mindjárt hozom a tiédet. De az kié? Meghagytuk ti udatnázzal a fogyizással. Mert mindjárt hozom a tiédet, nem megyek a közérbe friss kenyérért, jó édesem? Hát de mi a mit fene? Speciál Terfünder Lieblings Hause. Az kedvenc ének. Hát ezeknek van csak ilyen.
kis kutyája. És a lányomnak kutyája van. Azt én nem tudom, kérem, de itt volt egy kutya, egy összerágott büdös fürdőköpánnyel. Ajajajajaj. Hát jellemző a lányomra. Szóval vett egy kutyát. Igen. Hát, ha folytassa. Szóval megbízott vele, hogy én sétáltassam a picikét, de kérem, én ilyen körülmények között állás nem vagyok hajlandó. Szóval akkor ő morgott olyan kélyesen. Valami nem morgott, de kiáltott minden fiúval az utcán. Az ilyen kutyát kérem nem sétáltatni kell, kérem, hanem fölöztetni kell. Mit csinálni vele? Hogy magyarázza meg? Szóval, hát kérem, szóval fölöztetni kell. Na, én most tudok egy fajtiszta vőlegényt, idehozom, és akkor Bakonyi úrnak 64 nap múlva lesz 3 afgán unokája. Akarom mondani, 3 afgán kölyke. Milyen kölykeim lesz a gépnek? Bakonyi úr nem tudja, hogy milyen divat ma az afgán agárkutya? Nem, mint hogyha hallottam volna a múlt héten valaki keresett ilyen kutyát, nem tudom, hogy ki. Az már nem is kutya, kérem, az már státuszszimbólum. Na és én mit csinálok 3 státuszszimbólum? Egyáltalán inkább a közvetítése, az már biztos. A többit meg áttetszik ajándékozni a barátjának, cimborájának, munkatársának, vagy a főnökének. Megvan elhalt, ma egy aranyember. Hát a főnökem, a Kemenes, azt keresett egy ilyen kutyakölyköt. Na, hogy hívják? Zaura. Nem magát a kutyát. A kutyát Dézi. Milyen fajta albán? Almány. Afgán. Micsoda különbség. Halló? Kemenes lakás? Tiszteletem, főkartás. Személyesen. Tiszteletem. Van egy örömhíre. Megvan a kölyök. Hát illetve még nincs meg, de már útban van. Ugyanis az a helyzet, hogy a lányom vett egy ilyen kutyát, és most családi örömök elé néz. Nem a lányom, a kutya. Stop meg! Hogy mikor lett? Nem, mikor lett? Kérdezem. Hát őtől hiába kérdező, nem tudja. Nem tudja. Én sem tudom. Majd hétfőn délutánban megmondom. Lányom azt tudja. Hát azt így fogadni. Nagyon örülök, hozzá lettek vartani. És a kutya is örül. Na látja, ezt visszatartani, mikor jön az a rohadt kocsmicsi, kérem. Hoppá! Mire vár? Merre izéljen? Pénzes. Milyen pénzre? Hát, 2000 forintját a vőlegény gazdájának a látogatásért. Ezt mi szoktuk, illetve a férfiak szokták fizetni. Embereknél. De kutyáéknál más a helyzet. Ott kérem, mindig a mennyasszony gazdája fizet. De nekem nincs is ennyi pénznek, könyörgöm. Ó, hát föltetszik venni kölcsönt az OTP-t. Igazad van. Megéri. Lehet, hogy előléptetnek. És nem még külföldi üzletkötő is lehet. Ugye? Persze. Na. Meg még 100 forint nekem a közvetítésért, de az KP. Jó vagy. Megkapja. Megéri. A Kemenes majd megfizet érte. Hát, nagyon jó. Köszönöm. Jó. Jó. 10 perc múlva itt vagyok a vőlegénnyel. Haj. Csapok! Irányom tovább. Hát meg kell hagyni azt, azért jól csináltam. Egy elegáns telefonálással. Kemenes úr,
csinálni. Szegény anyámázat akarok, hogy még gyerek volt. Egyszer nőttem azóta, mit? Számusz Krisztikén. Megtenni nekem egy szívetséget? Persze. Forrod ki, az légy szíves. Jó. Hát micsoda? Ez, hát ilyen kosárka. Azt látom. De minden jó ez? Hát be lehet tenni mindenféle dolgokat. Hát mi az? És nem fogyok ki belőle a Hát ezt meg minek kell kiporolni, jön valaki éjszakára? Ez igen nem jön. Van egy kis bal. A szobádban. Egy kis láb. Mindent tud. Igen, minden. És nem haragszol? Gyönyörű a kislány, hogy arra tudnál? Nagyon szép kislány voltál. Hallod? Már beszélő viszonyban is vagyok. Hogy nem falaseláz, dehogy, csak ígértem neked már. Fürdőt, most meg már csodálmat neked. Hogy ezek csodálkozni rajta, de ennyire szereted az állatokat. Ezt pedig is kezdjem nagyon saját. Segítenél megtürözteni? Persze. Ha kellene egy szép nagy tűrőköz. Jó, mindjárt hozom. Meg kell hagyni, jó mennek a dolgok. Gyere, Krisztiké! Mennyi idős az a kislány? Á, még nagyon fiatal, még csak másfél éves. Másfél éves? Hát az a kutyáik nem már felnőtt kornak számít. Hát akkor azért lehetett oda annyira az ahora. Ahol a bácsi miért volt oda? Nem bír vele. Tudod, a kiskutyám most abba a periódusban valamikor úgy rajta van a szerelem. Szegény kis kutyám, és most mit csinálunk vele? Hát, ami azt jelenti, az ahora mégis felajánlott, hogy ő tud szerezni neki valódi afgán agár vőlegény. Képzeld el, milyen aranyosak lennének itten. Mi egy ön rurkó itten. Anyád a betörőt ki, azt majd leszerelem én. Különben ne csak a takarításnak én az ember, hanem abbannak is, aminek örömet leli. Így van, apa. Tudod, hogy te nagyon rendes vagy? Hát nekem, hiszen rokonok vagyunk. Ne szólj neki, már én már szóltam neki. De? Hát, azt gondoltam, hogy te is azt gondolod majd, ja. Na, menjünk tüzelni, menjünk a fürdővizet. Jó van, mit gondolod? Hát, fürdővizet neked. Na, elintéztem, végre kitakaríthatom azt a szobát. Képzelem, megy bor, meg minden lehet. Jézusom! Visszahozta nekem elrakódja az ahóra. Hát most mit csinálja? Hát hova dugja már? Jöjjön ki, grófis asszony! Tőlem jó, messzire, úgy. Az ősökkel még nem kell felvágni. Én csókolom a kezét, hát velem kemenes buló. Hát a kedves papa... A kedves papa főnöke vagyok a Polintexnél. Jaj, tudom, a tüzes kunó. Milyen kulócsi? Nem is tudtam. Nem kérem, ez nagyon sajátságos kérem. Jó, azt tudok a papára. Egy pillanat. Igen? Hát annyira felhívkodott a kedves papája telefonja, hogy gondoltam, hogy azonnal ide kell, hogy rohanjak. És hol van a kismama? A mama lement a közérbe. Hát egyedül. Hát nézd, én nem tenném szóval, nem lennék én is érdekel az állapotában. Hát ugyanis egy kölyök az enyém lesz tőle. Én megmondanád még, hogy miről beszél? Hát az imént hívott fel a kedves papája a telefonon, és ajánlott fel egy afgán agárkutya kölyököt. Az én papám nem téved maga? Nem kér, nem. Na, balkonyikám, ő csak balkony. Ezt a meglepetést tiszteltem, és ne tessék haragudni, hogy egy kicsit ilyen háziasan vagyok itt van. Apa, én nem ismerek rád. Majd ne szólj bele. Foglaljon
Papikám, maga ígérten, de a kutya az nem ígérte. A kutya az legyen boldog, hogy kölyköket szülhet egy ilyen kartásnak, mint a kámenes kartásnak. Én úgy kértem én bocsánat. Bocsánat kértem én bocsánat. Főzz egy kávét. Na jól van, szóval azért rendelted meg Zaola bácsin azt a gyönyörű agártyút, hogy a főnököddel kedveskedjél vele. Hát Bakói, ha most történtek el lépések a kiskutya érdekében, vagy nem történtek lépések? Igen, hát persze, hogy történtek, ahogy ne történtek meg, de minden megtörtént már. Szóval nagyon egyeség alattját nézve, meg úgy szóval még majdnem gyerek, na. Na jól van, de azt már előre kijelentem, hogy a világ legszebb agártyúját osztatja ide Zaola bácsi, szóval se fogunk állni vele. Most Bakóikám, mégis történtek el lépések a kiskutya? Hát akkor mikorra várható, Bakóikám, a kiskutya? Mikor? Mikor tetszik parancsol? Mikor vagy? Igen, a 13-ig az nem jó, mert vízbe vagyok kiküldetéssel. Gratulálok. A 14-e az megint nem jó, mert nyelvdászkém van. Francia. Hát, dehogy is nem. Tovább kell fejleszteni a német nyelvtudásomat, egészen a felső fokig. Még Harderner Mutter, érték? 15. elvek felvakolni. Hányra tetszik parancsolni? Hát, úgy kora délután, fél 3 körül megfelelne, vagy? Természetesen. Akkor 14 óra 30-kor előbb kéne. Most már nem érzem megkötni. Én is meg. És hogyha már ilyen jó összejöttünk, akkor volna egy ötletem. Úgyis én vagyok az idősebb. Hát igen. És akkor iszánk. Hát megengedem egyáltalán. Na. Kedves egészségünkre! Szervusz kérlek. Szervusz! Hát, ugye jól összejöttünk, elállok nekem egy titkot. És meg. Utálom az állatot. Kivével kutyát? Jól, azokat a legjobban. Hát akkor a kölyök. Én a haját kérek, nem az enyémet, hanem Solomóné. Hát igen, hát tudod, hogy ő szeretne egy ilyen kínai kommandort. Afgán agár. Hát az teljesen mindegy. Hát tudod, hogy hizelegni kell egy ilyen főnöknek. Tudod, hogy mennyit szenvedik ettől a Solomontól? Hát egy valóságos istencsapás egy ilyen hülye főnök. Mondod. Idegbaj kérlek. A szívemtől beszélsz kérlek. De el is értettem, de nagyon kellemes, okos, egy jó helyzetben van, nagyon okos főnököd van. Kicsoda? Hát, tudnád, hogy mennyit szenvedik ettől a Salomontól? Hát azért is ráadtam fel neki ezt a kutyakölköt. És elfogadta. El a hülye. Na. Ó! Solomon a kartárs. Tiszteletem. Igen, itt van, itt. Hozom, adom ide, adom. Téged keres. Mondtam a tetűnek, hogy itt leszek. Valósan? Itt! Úgy van, így jogázod a főnökségnek. Hogy? Bármit is mondom, Hát, ilyet jogázod a főnökének valaki. igaz.
Szervusz kérek, belép is, jó nagy. Mondtam a Petőnek, útban vannak, hamarosan megszületnek. Valami baj van, Bakonyi? Nincsen semmi baj. Minden rendben van, Bakonyi? Minden a legnagyobb rendben van. Nagy rendben van minden. Nagyon nagy rendben van. Így vagyok a vőlegénnyel! Öcsi, gyertek be! Uram, kívánok az időmben, és sietek minden. Akártás lányok vőlegényes hintén? Nézzenek a vőlegények. Az a kutya Dili? Nem kérem, ez az Olivér! Elnézést kérek, Kamora Benlegúz nyuggintorta! Nehogy a lányok tanáról, nézzenek a tanárral. Hát nem lehet, hát mindenek megvan a menetrendje. Olivérrel csak fél 11-ig lehet dolgozni, öcsinek meg így buszcsoportja indult 11-kor Esztergomba. Amíg Oliver dolgozik, meg szoktam kínálni egy kis 10 óraival. Jó, akkor kínálj neki valamit. Nem tudok főzni. Jó, akkor főzzék ki neki egy virzsit az apozosból. Jó erős. Nem baj, picit csak sok legyen. Ez a pici-pici, ma utána ismerik egymást. Hogy ez előbb mutatkoztam meg, kedves lányom. Tessék mondani, hol lesz a lábsztori? Ott a szobában. Aztán keményen, Olivér! Én egy kicsit nyugtalan vagyok. Hát most kérek szépen, nem tudom, történtek-e lépések a kiskutya érdekében, vagy nem történtek lépések? Hát természetesen, hogy történtek. Minden megtörténik, kérem szépen. Konkrétan. Konkrétan, már nem hát is adta el. És milyen? Milyen neve? Hogy elküldte nevet, milyen neve? Rin-tin-tin! Látja, 3 nevet is adtunk már neki. Nagyon szép neve. Hol a mennyasszony, ez egyedül nem megy? Dehogy nincsen, hát. Ott van. Ott fönnül az íróasztal. Hát az Olivér, az én van. Hát tényleg a maga kantja. De hol a kismama? Ja, így tudom. Lement a közérbe. Honnan veszed ezt kérdezni? Hát a kedves lányom mondta, én mondtam neki, hogy nem volna szabad egyáltalán leengedni ilyen állapotban. Állapotban? Mi az, hogy állapotban van? Mi az, közben maguk mással is dolgoztatnak? Nem, hát én nem vállalom akkor. Hát én kontárokkal nem közösködöm. Olivér, megyünk! Ne, maradjanak csak, maradjanak. Esküszöm, ez a kislány, ez teljesen ártatlan. Mowgli lesz meg az első férfi az életében. És honnan van olyan? Ez azt jelenti, hogy még nem történt semmi, és a kismama még nem kismama van. Minden történik. Mondjuk ugyanúgy. Biztos, hogy nagyon látozás. És mondhatnám, hogy utállövés. Sikerült, ja, elnézést. Maradjon itt, vigyázz Olivér, nőgyő is megszökjön. És még megkérdezem, megy asszony. Nézik, miért hol van? Megszökött a lakodalom el. De jó, és járunk. Ja, tessék. A kutyapercérnek föld is. Meg se kínál. Jaj! Na, ezt is elintézem. Mert most aztán tényleg kitakarítok.
ismerkedjenek össze. Nem engedem, nem akarom, hogy Daisynek kőkei legyenek. Na de miért nem? Ebből ez nem tartozik ide. Rendben van, de ezt leszögezem, hogy a 2000 forintot ezt nem áll módonban visszafizetni. Itt érdekel a pénz. Mármint a papát pénze, igaz? Pláne. Majd úgy veszem, mint a megszolgáltatok volna érte. Szegény Olivét, ez is aztán jó gazdát fogod ki magára. Szabadna tudnom, mi kifogásod van ellenem? Tulajdonképpen semmi, csak te sem vagy más, mint a tőke. Ha, Istenem. Az egyik eladja a kutyáját, a másik az emberi méltóságát. Másik? Ketten vagyunk. Na mi az? Te sírsz? Semmi között hozzá. Na gyere, bőg ki magad itt a keblemen. Mielőtt helyebb nyúlsz. Elfelejtettelek figyelmeztetni, hogy én judót tanultam át. Jaj, mi az? Ilyen vagy? Ha még egyszer hozzám nyúlsz, kidoblak az ablakon. De figyelj, nekem kutyám is van ám. Nekem is. Ja, erre jut eszem, hogyha segítesz, akkor elengedlek. Miről van szó? Vidd el innen a kutyádat, nem akarom, hogy Daisynek kölkei legyenek. Sajnálom, de nekem szükségem van a pénzre. És különben is, hogyha nem vele, apádék biztos találnának valaki más tettem. Figyelj, Öcsi, nem kérek tőled már, csak azt, hogy ma menjetek és csak holnap gyertek vissza, megkezdek. Rendben van, de csak. Te miattad. De holnap visszajövünk. Jó, jó. Haló? Kati? Bakonyi, ide figyelj, van tablettád? Milyen tablettát? Hát olyan tablettát. Nekem a kutyáknak. Csak tudod belőle adni? Jaj, köszi szépen, majd átadom. Le kell tennem, köszi, szia!
karriert csinálok. És anya leszel, ezt garantálom. Aj, de rémes 8 napon volt. Magadnak főzni, kutyának főzni. Rohadt fürdetni, kutyát fürdetni. Őrület. Na, mielőtt kitakarítjuk, megrendezem a virágokat. Hát megjön Malis felén, és én kapok biztos. Hol akarja? Na mindegy, egy kitakarítjuk a szobába. Hol akart is? Biztos behagytam a szobában. Végre itt akarna. Itt a parti, de ahol akartam. De is nem megholod után biztos. Na mindegy, van egy. Aki hát nem látszott. Megöntözött. Ja, jóban vagyunk. Valaki megjött. Szervusz kérlek, szervusz! Óriási újságom van kérek szépen a számodra. Nem kell a igazgatójának a kutya. Nem kell. Hát igen, azonnal tovább írtál döntőt. Igazgatónak. Igen, aki nagyon hálás lesz érte. Kinek? Hát elsősorban Salomon elvtársnak, hát másosorban meg én neked. És én? Jaj, nem akartam bonyolítani a dolgot, de jól nem szóltam. Persze. Én szülöm a kutyákat. És akkor nekem meg semmi, mi? Hát de várj egy picit, hát még nincs semmi. Na, A vezérigazgató 10 órára ide jön. ide hozzá. Igen. És ekkora rendelásig van. Atya Isten! A Salomonnal együtt jönnek. Az már 200 év van. Igen. Minek? Hát kérlek, a vezérigazgató elvtárs magyarázatot akar kérni tőle, hogy miért nem szeretik egymást a kutyát. Tőled? Mi vagyunk egy kutyanyeleti klinika? Hát igen, te csinálod a kutyát. Neked kell majd felelőzni érted. Hát, hogyha ülekszel, még 10 óráig sok mindent történik. Akarnám fel. Persze. Ha baj van, akkor én. Ha én meg lesznek a kölykök, akkor meg ő csinálta őket, mi? Jellemző rájuk. Ilyeneket neveznek ki osztályvezetők. Akarnak a jó dolgába. Várjál, 9 óra. Még van 50 percen is jönnek. Na, nézzük ezt a kis mennyasszont. Gyere, gróf kisasszony, gyere! Gyere csak! Kicsinosítalak egy picit. Állj, meg a papamat szépen kirítken. Nem mondom vissza, csak félsőleg. Néni, majd gyönyörű vagy. Legszexfon van ez. A levágő tele van szerelőmmel, hát kamoz van, érzed? Hát vigyázz meg a fát! Hát igaz, hogy téged vagy csak a törzsük érdekel, de most az egyszer könyörgöm tegyék idénre. Hát ilyen a gondol dögöt, én még ilyet ember nem láttam. Az még én kampudja lennék, nekem se göllek.
egyet, és ezért nem tudok Oliverrel sehol sem munkát vállalni. Öregem, ez így megy tovább, az idén nem lesznek kis afgánok a kovárok. Te jó Isten, hát akkor így elbartam, mert tablettát tézni kéne. Milyen tablettát? Antisztív tablettát. Szóval ez a kutyára nem is hat. Honnan tudod? Hát, ez a szakmám, az állatorvosi járok, az idén végzek. Ezt nem is mondtam, te nem sofőr vagy. Hát nem, hát csak szombat-vasárnap tudod hétvégeken a lakásra gyűjtök. Hát akkor miért adtál be azt a kutyát? Minél tovább járhassak ide. Olyan miért? Lehetek őszinte? Aha. Pocsékul főzöm. De olyan aranyos lány, hogy te olyan nagyon szegényes akartál mi? Már hova tetszett jönni? Hát meg öcsi alapjában véve nagyon rendes ki. Igen, Kenny csokol. Alapomban véve nagyon rendes. Kislányom, mit történt a világon? Vagy nézed is, hogy legókat? Hát én minden nap megöntöztem őket. Hát pontosan ez a baj, mert apád is biztos minden nap megöntözte. Na, nem baj, majd áll így egy. Gyere csak, kislányom. Figyelj el, öcsi, nem lesznek kutyakölykök. Tényleg? Igen, mert öcsi altatot adott be neki. Nagyon neves cselekedet. Te mondd, kislányom, mennyit keres manapság egy ilyen sofőr? Á, már nem aktuális. Öcsi is megszerzi nyárra a diplomát. Ő is diplomás lesz, de jó Isten. Na nem baj, kislányom, amíg élünk, mellettetek leszünk. Gyere, nem fejeztek el, amit mondani akartam. Hé, ki van satúr? Hát nem mondjuk, hogy legyen kedves pincér. Hát nem ennyire. Pincér! Aranyos pincér. Hát már súgja volt meg a tőnek, a legyen valami. Mit súgja? Mit tudom én, maga beszéli a nyelvüket. Akármit kér, hogyha lesz valami, én mindent megadok magának. Akármit? Bármit. Biztos ő minden. A lányát? Csinál. Tiszteletben megkérem a kedves lányok. Hogyan? Elveszem, elviszem. Ezt elviszi. Szó se lehet volna. Szóval beletetszett egyezni, papa. Igazgatókartás! Osztályvezetőkartás! Hol vannak a kutyák? Ott vannak a szobában. Ja, most nem akarjuk őket már momentán alszanak. De hogyha meg akarok nézni esetleg, akkor meg lehet tenni egy puskukot. Ott? Igen, hogy elkezdik hajolni. Lehajolni? Én? Nem lehetne inkább az ajtót fölemelni? Esetleg. Majd Salamon kartás lehajol, és megnézi, hogy mi a helyzet. Én minden tekintetben megbízok vállalatunk gazdasági igazgatóját. Megtisztelsz, kérlek. Kamasz? Hajolj le! Első, miután megnézem a csigákat, kérem a
emelés. Nekem emlékszem. Nem szóltam semmit. A Pilisi elvtársnak azt mondtam, hogy még ma 11 óráig felhívom telefonon. Nos, Bakonyi, milyen helyzet? 11 óráig biztos, hogy nem lesznek meg. Azt tudom, hát mégis mikorra várható a fogamzás? Minden pillanatban, most már bárhol nála a kar. Hát, míg ha a Salamon kartás azt mondta volna, hogy a kutyák alszanak. Nem kérlek, nem én mondtam, a Kemenes mondta. Nagyon megkérlek, ingyen ne kell állj bele. Csak közvetítke. Bakonyi mondta. Igen, én mondtam. Nem értem. Hogy alhat egy kutya, amikor egy bizonyos célzattal bánvannál egy másik kutya? Ahogy a másik kutya is az. A két háta alszanak egymás, más pedig a rohadt dögök. Hát bocsánat kérlek. Tudja, hogy így felelőtlenség volt Pilisi államtitkár elvtársnak afgánogát kutyakölyöket ígérni? Én a Kemenesnek ígértem. Nagyon megkérlek, ingyen ne kell állj bele. Én csak közvetítke. Különben is utálom az állatokat. Nagyon jól tudja, hogy ettől függ vállalatunk új irodához. De én nem tudtam. Na hát, akkor gondolkodjunk. Mondják, van valamelyiknek valamilyen ötlete? Nekem van. Tessék. Föltegre fegetébe, hogy segítsen. Ne, inkább valamit szerezzen, ami sekkenteni a kutyát. Igazgató elvtárs! Fején tetszett találni a szöget. Van megoldás. Mi? Van Liebestroffen nyugatnémet szerelmi serkánytől. Még a frankfurti kiküldetésemen vettem a kutyáknak. Nem kérlek, magam. Ja, akarom mondani csak, hogy megmutassam az eltársaknak, hogy mihez folyamodik az elpuhult nyugati kapitalizmus. Na szóval, két csepp elég belőle, s olyan az ember, hogy szinte robban. Hát honnan tudod? Rá van írva. Mennyibe kerül? Felhatalmazom Salamon kartársat. Igen. Nem, Bakonyi. Gondoskodjék, hogy a kutyák megkapják ezeket a csöpöket. Igen. Gondoskodok róla. Használja. Legyen szíves, adjon már a kutyáknak két csöpöt. Milyen az? Hát olyan serkentő. Milyen serkentő? Ilyen a szerelmi serkentő. Nagy kutyának, kis kutyának. Lehet, hogy ez a kutyákra nem is van. Nem érdekes az is, adjon már neki. És ez az egész? Ez az egész. Több nincs. Több nincs belőle? Nincs. Hát nem azért kérdezem, csak Krisztináért. Jó, van. Megígértem Krisztinának, hogy nem lesznek kölykei a kutyának. Salamon kartás! A vállalat devizaszámlájára hozasson frankot. 15! 20! 23 évet! Liebestroffot! Az igazgatás igazolja. Én kiúzok érnyes utána. Én gyalog. Csak azt akarom mondani, hogy Te nem szereted az állatot. siessenek, mert hamarosan vége lesz a tavasznak, ami csak 10 napig tart, és utána maguk Dézien, Milyen tavasznak lesz vége? hát a kutya tavasznak. Most mondom, 10 napig tart, és utána maguk Dézien semmilyen kutyát nem enged magához, akárhány üveg Liebestroffen csepegtetnek bele. Kedves barátom, hát maga nem tudna csinálni. Sajnálom. Ezek kutyák nem hivatalok, ezek nem megy parancsszóra. Na. Jaj! Menekülj!
Pilisinek autója van, annak kutyája is van. Az egyik áramlik, hadd lássák, hogy ő neki mi van. Te, Károly, mit szólsz hozzá? Nagyon örülök, kérlek szépen. Ezen ünnepélyesen megbocsátok. Azért már elmentem itthonról. Ne, azért már visszajöttem. Ezek is kutyások? A főnökei, a feleségei. Kemenes. Tüzes kúrló! Főzök egy finom, friss feketét, jó? Jaj, de boldog vagyok! A pilisi államtitkár elvtársnak lesz afgán kutyakölke. Állj meg ma lehet! Hát mit akarnak magunk a Pilisitől? Hogy beszél maga valamikor elvtársról? Hogy beszéljen? A nálam elvitett a privát kocsiját ma 5 éve. Hol kapom a kutyakölyköt? Azt a lakán kutyakölyköt, amit a Bakonyinél a csána rendelt nálam. De rendesen a Pilisi. Telefonáltam, nem másra telefonáltam, hogy meg lesz a kutya. Stop! Én előző nap megígértük neki. Hát szóval mi azt a kutyakölyköt ígértük az államtitkár elvtársnak, amit Doklász úr ígért Bakonyinénak, amit a Bakonyi a Kemenesre. Kérem, ne kemelj bele, én csak közvetkeztem. Ez borzasztó! Miért? Nem lesz a pilisi államtitkár elvtársnak afgán kutyakölke. Ha csak? Ha csak. Na. Ha csak onnan legalább az alkatrészeket a kutyakölyök nélkül is. Nekem miért? Jaj, de aranyos! Hát miért ne? Hát világ nekem az a kutya, mit csináljak vele? Egyszerűen felhívom a Pilisi meg leszól maguknak, maguk meg a választottaknak, egyáltalán telefonnal el lesz rendezve minden. Egyáltalán telefonnal? Persze. Így a magyar kisipar. A valóság szolgálatában. Telefon van? Hogy, ott van. Honnan van? Igen, 2, ha jól látom. 16, 18, 0, 1. Halló? Halló, Pilisikém? Igen, itt Doklász. Hát nem aktuális a dolog. Na. Nem kell a kutyakölyök? Persze, nem. Na, ne figyelj, az alkatrészeket megkapja a nélkül is. Persze. Nem, minden el lesz rendezve. Viszontlát. Kicsit a kedves feleségül. Hát, én megyek is, már én egy szegény kisiparos vagyok, aki vasárnap is dolgozik. Majd legyen az autójukkal, forduljanak hozzám bizalommal, itt a névjegyem. Hát, ugye nem kell kutya, nem kell löki. Ha rossz a kocsi, majd a Doklász belöki. Hát, akkor minden annyira rendben van. Jaj, nehogy is van rendben. Nem lesz a vállalatoknak csodálatos, hatalmas márványi odaház. Ennek is kérem, maga az oka. Kérlek miért? Mert ha nem ígéri nekem az afgán kutyakölyköt, akkor nekem eszem ágába sincs az beígérni Pilisi államtitkár elvtársnak. És ebből az következik, hogy nekünk nem lesz magas márványirodalázunk. És én leszek Magyarország legkisebb vezérigazgatója. Ennek is kérem, maga az oka mindennek.